kálciumkarbonát Magyarországon az egyik leggyakoribb kőzet, hegységeket alkotó kőzet. Színe világos, fehér, de vannak sárgás, vöröses módosulatai is. Felhasználása elsősorban építőkőzet, díszítőkő, ipari alapanyag, nyersanyagként használatos. Az építőipari felhasználását már régtől fogva ismerik és gyakorolják elődeink. Egy nagyon egyszerű módszert alkalmaztak, a kálcium égetését és oltását, és ezáltal létrejövő igen erős kötőanyagot. A kálcium égetéséhez először is a gázégőt begyújtjuk. Majd a tégelyfogóval óvatosan a lángba tartjuk a kálciumkarbonátot. Ez a folyamat, a kálciumkarbonát hevítése hosszú időt vesz igénybe, de közben tapasztalhatunk több érdekes változást is ezen a kőzet darabon. Amikor már kellő hőfokot ért el kálciumkarbonát, akkor egy sajátos, csakis a kőzet alkotó elem, a kálcium elemre jellemző változást figyelhetünk meg. Ez a jelenség az úgynevezett lángfestés jelensége. A lángfestés során minden elem a hevítéskor egy magasabb energiaszintre, energetikai szintre emelkedik, a benne lévő elektronok egy magasabb energetikai szintre helyeződnek, majd ebből a gerjesztett állapotból az alacsonyabb, stabil energetikai szintre visszazuhanva sugárzást bocsátanak ki, és ez a sugárzás a látható fény tartományában a lángfestés jelenségét okozza. Minden elem az elektron szerkezetéből fakadóan sajátos energetikai szintekről, sajátos gerjesztett állapotból zuhan vissza a stabil állapotba, és így sajátos, minden elemre jellemző elektromágneses sugárzást, fényt bocsát ki, azaz a lángfestés az minden elemre jellemző. A kálciumkarbonát esetében a kálcium lángfestése sötét narancs, téglavörös szint eredményez, a lángot téglavörös színre festi. A hevítés során tehát elértük azt az energetikai állapotot, hogy narancssárgára festi a lángot a kőzetből kibocsátott sugárzás. Jól látható a lángfestés jelensége, hogyha kihúzzuk, illetve vissza helyezzük a lángba a kálciumkarbonát darabot. A másik jellegzetes változás, hogy helyenként a kálciumkarbonát darab kifehéredik, ez egy bomlási folyamatnak a következménye. A kálciumkarbonátból kálciumoxid lesz. Majd ezt követően, hogyha megfelelően átalakult és égetett kálcium keletkezik, azaz égetett méz keletkezik, akkor
a vízbe bedobva, a kálcium karbonát és a rajta lévő kálcium oxid a vízzel elegyet alkot, és ennek a folyamatnak az eredményeként kálcium hidroxid keletkezik, ami rugos kémhatású. Ezt a rugos kémhatást néhány csepp fenolftalein-nel lehet kimutatni, aminek következtében a kálciumkarbonát darab felszínén egy rózsaszín bevonat keletkezik. Ez a rugos kémhatás kimutatására alkalmas.